Én a vlogjáték vagyok is ebben a videóban. Slime tesztelő, slime mixelő videót fogunk csinálni. Ezeket a tálakat félreteszem, majd későbbre kell. Amúgy az első slime-unk ez lesz. Mindegyik bolti. És ez, meg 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 ez. Amúgy most a slime asztalra vágok mindjárt. Amúgy ez nekem most. Amúgy már itt vagyunk a slime tesztelő asztalon. Ja. Ezt félretesszük mindegyiket most. Nem mindegyiket, egyet itt hagyunk, kb. Hagyjuk itt. Hagyjuk itt ezt. Hát ezen gondolkoztam, de... Ez nem mondható slime-nak, ez kicsi. Ez ilyen, hallgass. Nincs is hangja. Nem is olyan jó. Annyi videótesók vagyunk. Napraforgó szagja van. Napraforgó megszagja van. És túlsúlzott. Jaj, ma hány ingere van tőle, amúgy ez. Ez Tök jó. Mindegy, félteszünk. iratkozzatok fel Milo Play-re. Milo Play, én meg velegaték, tudjátok. Várj, amúgy mindjárt viszünk, csak hozzunk széket, kettőt, csicsi. De és most is szerettünk. Tök kemény az asztal. Most jön ez a békás. Ezt még azt hiszem nem fogtam, de most fogom fogni. De ezt hiszem, hogy kell kibontani. Nem ragad, azt annyit tudok erről. Csak kellett mondani, hogy nem ragad, erre felragad. Fú, ragad. Még hogy nem ragad. Hát ezt szépen meg kell szednem. Ez mennyibe került? Annyi volt. Csiszaj. Csiszaj, funny moment. Ja. Ez kicsit faj is. Amúgy ezt bele is teszem a tálba. És az én tálamba? Nekem nincs is tál. Lopta másik. Hát abban, hogyha túl sok slime. Ja. Amúgy ezek ilyen bótik. De azok igen. Bótiak nem olyan jók, de azért jó. Ez Valamelyik romlott. mind össze fogjuk keverni. Ja. Mindez egészet össze. Nekem általában úgy van, hogy hogyha egy ilyen slime, akkor a másikkal le lehet szedni a kezedről. Ha biztos. Biztos? Ameddig én elmegkezdett mosni, addig nektek Milán dumál. Ja. Várjál. Nem. Hát a végén csak ezt tettem most bele, mert ez rossz. Jó. Na, hát dumálok. Iratkozzatok fel mindhárom csatornára, a Milo Play, vlogjáték, meg videótesók. És nézzétek meg minden videót, és dobjatok lájkot, aztán pedig big lájkot, és aztán pedig írjatok kommenteket, hogy majd lesz biztos sok challenge. Például volt az szappanos az challenge, amit Tamás csinált nektek, és majd nálam is lehet, hogy lesz challenge, de nem biztos, mert én nem vállalok annyira nagy kockázatot. Na. Vissza is jöttem. Start ide rakjuk. Egy.
Jön a másik, ez az, amin már van az ára, két lej, ezt én két lej adom. Tesszük. Ja, nem a scotch, ez a senki se von, csak ki. Hát ezt. Jó lenne megtudni. Aki nem tudná, hogy mi ez a scotch, azért ragasztószalag. Átlátszó ragasztószalag. Úgy itt az egyik peg. Ez mi? Rollernek peg, ez Eriké. Már lopott Erik. Hogy már lopó, csak én egyszer a barátom úgy híreskedtünk, mert úgy értettük, hogy már lopó. Már lopott Erik. Igen. És az nem tudom volt. Igen, de én először, mikor megtudtam a nevét, akkor már Én mondtam, hogy ez valami UFO. ez Ricsivel volt? Vagy kivel? Hogy Eriknek azt hittük, hogy már lopott. Unokatesó. Tudom. A Freddy Vete. Fredivel. Oh. De durván néz ki. Azt a ekkorát robbant, halljátok. Szakadj szíje és rakd összes a korokba. Nem. Nem tudok erről más mondani, ez is jó. Félretesszük. Ó, tényleg jó. Jön a másik. Ezek. Csak 3 van? Nem, még van ez. Ez a másik. Vagy csak az így van, hogy így kell megállni, de azért még kiszedjük. Ha-ha-ha. Ebben kivik vannak. Jó. És pingik. Nem úgy kell te. Ki kell szedni. Amúgy tök jó ez. Ennek már van valami hangja, hallj. Várjál, nyomjam meg. Ilyen hülyeség benne van. De félretesz. Nem így kell használni, így, csak így. Stressz hormon. Hogy úgy nem mondhatjuk. Ezt is úgy szétszakítsuk. Majd, de amúgy ezek nem is ragadnak. Az a jó. Bazeg se erre felragad. Kicsit rámagadt. Az nem ragad. Még hozzám ragad. Teszem. Jaj, ezért ezt kéne még venni itt. Amúgy a videótesókra lehet, hogy teszünk fel szellemkutatós videót. Ragadtabb, de józza. Nem is ragad. Nekem ragadott. Nekem Jön nem a ragad. piros, ami már jó, ami már durva szín. Vér. De... Az. Ez már nem ragad. Ez én úgy érzem, hogy nem ragad. Be vannak valamik? Én is ezt De néztem. van. Ott. Hű, fújnak le. Ó, te durva. Jó lesz. Így ide tesszük. Vagy ezt már, ezeket nem, majd a videó végén. De ezt külön keverjük össze először. Nézzük ezt, tettem, mi ez már Lesz belőle egy majd orzászló. ebből. Hát piros, fehér, zöld. Hello.
Nem kell nekünk reklám. Hamar egy reklám beleadod, de nézzük meg ezt. Ez tök föld, ez tökre jó. Ez Clay. Aha, ez Clay. Nem, egy olyasmi. Itt a másik. Ezt fogom videó végéig gyúrni. Azt nem is mixelem össze. Amúgy már mixeljük össze inkább most. Mit? Aha. Közben mixeljük. Ezt is beletesszük. Ezt nem tesszük bele? Azt nem. Ez az. Azt is beletesszük. Jó. Tessék, ezeket is beletesszük. Tessék, így, ezt is beletesszük. Ezt is Mivel beletesszük. fogjuk elkeverni? Amúgy ennek a videó ennyi is lett volna. Hát ezt iratkozz fel, ennek lesz a másik része. Tetszett, iratkozz fel. Sziasztok!